Ezt nevezik reggelinek Ausztráliában. Senki más nem lett beteg, mert nem voltak allergiások. Mire? Ezért küldtem magukat, hogy rájöjjenek. Teszteljenek le mindent rajta, amiből mintát vettek. Időbe fog telni, és csak rosszabbul lesz. Akkor kapjon mellé epinefrint is. Ez meggátolja a további tünetek kialakulását, míg rá nem jövünk, mire allergiás. Kösz. Mondtam, hogy nem lett volna szabad megenned. Nem kell itt maradnod. Tudja, hogy lefoglalt titeket másszal az esküvő. Miles azt mondta, elhalaszthatjuk még. Ne aggódj, rendbe jövök. Ott leszek. De remélem jó a fotós, mert az én szememen a vörös szemszűrő nem segít. Kérem a jobb karját. Ez valahogy fura érzés. Mi van? Mi történt? A szívverése szabálytalan.